Június 3-án került sor Regői Lovasnapok első felére. A rendezvényen különböző kategóriákban indulhatott a számos versenyző, és egy jelentős nézőközönség is kitelepült a pálya köré. 21. alkalommal került megrendezésre a Regői Lovasnapok. Ennek az előzménye egy baráti összejövetel volt, és ebből nőtte ki magát egy ilyen nemes versenyre. Három kategóriában indulnak a versenyzők. C-kategóriás kettes fogadhajtás, póni fogadhajtás, illetve D-kategóriába. Most idén először rendezünk egy negyedik kategóriába is, az egyes fogadhajtás. Ez egy külön igényük volt a C-kategóriában versenyzőknek, hogy legyen egy egyes fogadhajtás is. Így ezzel bővültünk. 38 indulónk van a mai napon. Mindenki a megfelelő képzettségű lovakkal érkezett. A nézők aztán ilyen ebéd után szoktak jobban érkezni, ugye a látványosabb délutáni versenyszámokra, de ilyen 250-300 fővel szoktunk számolni. A fogadhajtó verseny indulói annak ellenére, hogy munka mellett nem mindig tudnak gyakorolni, számos versenyen vesznek részt, és megragadnak minden lehetőséget, hogy kikapcsolódásként összemérjék képességeik. Megmondom őszintén, nagyon keveset tudtunk készülni, mert sokat dolgoztunk, de megpróbálunk minél többet, én is, öcsém is, megpróbálunk felváltva hajtani, vagy együtt. Hát igazából hobbisták vagyunk, pár versenyre tudunk csak eljutni. Örülünk, hogy itt lehetünk ismét, Regőiek vagyunk, helyben vagyunk. Voltunk múlt héten is Pinceljen, hát megpróbálunk évente most már többre, de általában ilyen 5-6 versenyre tudunk eljutni. Ennyire van sajnos időnk. Igazából most keveset készültünk, mert sok volt a mezőgazdasági munka, de azért 7 napból 2 napot hajtottunk. Én egy lipfélvérre, egy Orlovszor lipicai lovak vannak befogva. Igazából őróluk annyit tudok mondani, hogy nem sok versenyen vettek még részt, de most már kezdődnek összeszokni jobban. Remélem, hogy az idén azért sikeresen fogunk versenyezni velük. Aztán majd meglássuk, szerencsén sok múlik. 95 óta hajtok, és voltam többször országos versenyen, fedeles bajnokságokon, 4-es fogatot hajtottam, 2000-ben aktívan, 2007-ig aktívan mentünk pályán, nagyon sok serleget első helyezettem volt. Most már igazából azt mondom, hogy a tinédzsereket segítek nekik, amiben tudok. Vannak itt a helyi versenyzők is, itt a helyi lakosok, amit tudok, segítek nekik, lovakat összerakni, csikókat, zablá, segíteni, minden, ami kell egy fogadhajtóhoz. Kijárunk ide Regőibe a fogadhajtó versenyre, én is fogadhajtó vagyok. Minden évben itt szoktunk lenni, már 22 éve van itt fogadhajtó verseny. Össze szüreti fesztivál van, szüreti fesztiválra szoktunk jönni. Regői, én szakályú vagyok. Nagyon erősen mezőn, sokan vagyunk, elég egyet vagy kettőt hibázni, akkor már múlt héten voltunk Pincén versenyen, aztán hétközben dolgozunk, traktorozunk, és akkor így hétvégén ez a nyaralás, ez a sport, ez a kikapcsolás, a lovasport. Én a megyei fordulókon majdnem mindegyiken, és még külső megyékben is ide-oda ellátogatunk. A következő az Kölesd, talán Zomba, és akkor még a többit, azt nem tudom. Van ranglista, pontokért megyünk, hát nem szeretném tudni, hogy mennyire lent vagyok, de bízakodom. A közönségben is akadt, aki családtagot, ismerős jött megnézni, de volt, aki a verseny mellett a jó hangulat miatt jött ki a Regői Lovasnapokra. Mert szeretjük egyrészt a lóversenyt, másrészt meg a fiunk is versenyez, és így a kettőt összekötjük. Jó a fogadtatás, az emberek lehet főzni, ahogy látom itt a főzőcskéznek is, állátás is jó. Sorra került fogadhajtó verseny 38 nevezője több fordulóban mérhette meg magát a hétvége során.